Jó estét kívánok, aktuális című magazinunkat látják. Mai vendégem Lantos Zsolt, az Alföld Víz ZRT szervízüzemvezetője, akivel a vízórák biztonságos téliesítéséről fogok beszélgetni. Üdvözlöm, köszönöm szépen, hogy elfogadta meghívásunkat. Üdvözlöm én is a tévénézőket. Elméletileg most időben vagyunk még, hiszen az idei tél az még nem mutatta meg annyira a vasfogát, tehát nem voltak, talán két nap volt, amikor tartósan mínusz fokok voltak. Miért is fontos, hogy beszéljünk arról, hogy téliesítsük ezeket a vízórákat? Nagyon örülök, hogy meghívást kaptam ebbe a műsorban, és hogy még talán időben tudom tájékoztatni fogyasztóinkat a közelgő tél vízmérőkre és vezetékeire gyakorolt hatásairól, mert tudnia kell minden fogyasztónak, hogy a vízmérő akna, illetve az aknában található összes szerelvény állag megóvásáról a fogyasztóknak, tehát maguknak kell gondoskodniuk. És azért kell gondoskodniuk ezeknek a berendezésnek az állag megóvásáról, mert egy olyan körülmény van ott az aknában, ami hát meggátolja a talajhőjének a szigetelt állapotban tartását, mert nagyon könnyen ki tud onnan szellőzni ez a talaj. Meleg talajhő, ami megvédeni a szerelvényeket az aknában. És akkor pontosan hogyan képzeljék el a nézők? Biztos, hogy vannak nagyon gyakorlott nézőink, akik már szerintem hetekkel ezelőtt megtették ezt, de hogyan kell megfelelő módon szigetelni egy vízórát, illetve a vízóra aknát? Igen, itt én ketté osztanám a fogyasztóinkat, mert ugye vannak olyan ingatlanok, amelyek lakottak, és vannak olyan ingatlanok, amelyek nem lakottak itt, én inkább elsődlegesen mondjuk egy nyaralóra gondolok. Én úgy gondolom, hogy a nyaralóknak a téli esítését már, hát hogy is mondjam, az utolsó ott töltött napon meg kellett volna, vagy meg kellene tenni. A állandóan lakott ingatlanoknál pedig a fagy veszélyes kerti csapokat, öntöző rendszereket kell fagymentesíteni, az erre rendszeresített fagy csappal, illetve hát azokon a helyeken, ahol nagyon kicsi a vízfelhasználás, illetve vas fedlap van, illetve hát hogy is mondjam, hézagos a vízmérő aknának a lefedése, ott különböző szigetelő eszközöket, szigetelő anyagokat kell igénybe venni ahhoz, hogy ez az előbb említett talajhő ne tudjon olyan könnyedén távozni ebből az aknából. Ön, mint szakember, mit javasolna? Például ugye, és akkor kezdjük először a kerti csapok, öntözők fagymentesítését. Hogyan végezzük el, hogy ez tényleg megfelelő legyen? A kerti csapoknak a fagymentesítése ugye erre a célra rendszeresített fagycsappal van ellátva. Legalábbis remélem minden ingatlan tulajdonos rendelkezik ilyen fagymentesítővel, ami a kerti csapot megelőzően a vízmérő irányában található, annak az elzárásával kell leeresztenie a rendszert a föld alatt lévő leeresztő szelepen keresztül, és ott elszivárog a talajban. Ugye ez azt a célt szolgálja, hogy a védetlen vezeték szakaszban lévő víz ne fagyjon el, és ne okozzon kárt a szerelvényben, mert hogyha az ott megfagy, és ne adj úristen kiolvad, és nincsen szem előtt, akár pár óra alatt több 1000 liter víz is el tud távozni egy ilyen fagyveszélyes helyen, illetve hogyha az aknáknak a fagymentesítése nem történik meg, akkor az aknában is, ami mondjuk úgy nincsen szem előtt annyira. És akkor térjünk vissza akkor az aknákra. Hogyan lehet jól fagymentesíteni? Az aknában található golyós csapok segítségével lehet ott is találhatóak fagycsapok, amiknek az elzárásával, ami itt a kezemben van, az nem egy fagycsap, hanem ez egy egyszerű golyós csap, csak ezt azért hoztam el szemléltetésként, hogy amikor a fogyasztók, vagy bárki, akár én nem végzem el időben a fagymentesítést, akkor itt látszik talán, hogy egy kisebb repedés alakult ki ezen a, mondjuk úgy, hogy elég robosztus golyós csapon, és ezen a repedésen keresztül is rengeteg víz el tud távozni. És akkor visszatérve a kérdésére, hogy hogyan is kell elvégezni, tehát a vízvezetékeinkben lévő vizet kell leengedni az aknában található fagycsapokon keresztül. Én úgy gondolom, hogy ezeket a fagymentesítéseket a lakatlan ingatlanoknál kell elvégezni.
és ott a fagymentesítés ugye a ingatlanon belül lévő csapok kinyitásával, hogy onnan keresztül levegőt tudjon visszaszívni, tud a fagycsapokon keresztül leürülni az egész hálózati víz, és így ezáltal a fűtetlen épületrész, illetve a, hogy is mondjam, a szigeteletlen vezetékszakaszok is megóvásra kerülnek az elfagyások ellen. És akkor a másik állapot az, amikor egy lakott ingatlanban igyekszünk megóvni a vízóráinkat és a szerelvényeket. Nyilván nem minden akna biztosítja teljes hőszigetelést. Ott hogyan tudunk hőszigetelni? Hát a hőszigetelésen van a fő hangsúly. A hőszigetelés csak is hőszigetelő anyagokkal lehet elvégezni, tehát itt senki ne olyan hőszigetelő anyagra gondoljon, hogy egy kabáttal letakarja mondjuk az akna fedlapot, mert hogyha az elázik, akkor az, mint az ember is, egy vizes kabátban rettentően tud fázni. Hasonlóképpen a vízóra akna is kellemetlenül érzi magát, tehát ugyanúgy veszít a kabát a szigetelő hatásából, tehát olyan anyagokkal kell szigetelni az aknát, ami ellenáll a zord időjárási körülményeknek, nem nedvesedik át. Itt gondolok például a hungarocellre, amit ugyanúgy védeni kell, nejlonzacskóval le kell takarni, vagy pedig a legjobb szigetelő között van például az avar. Azt is mondhatnám, hogyha télen az utolsó avar szedésnél nejlonzacskókba gyűjtjük a levelet, és azt beletesszük a vízmérő aknába, szépen körülvesszük vele a vízmérőt, letakarjuk, visszatesszük a fedlapot, és azt egy nejlonzacskóval légmentesen lezárjuk, hogy ne tudja ezt a többször emlegetett talajhőt kirepíteni a hűvös szél, akkor én úgy gondolom, hogy elegendőt tettünk a vízmérő állag megóvásáért, viszont én úgy gondolom, hogy 100%-os védelmet nem tudok itt a fogyasztóinknak mondani, mert az mind a környezeti hatásoktól függ, mert remélem mindenki emlékszik arra, hogy 2017-ben mi volt. Sajnos a társaságunknak is egy fekete éve volt ez a 2017-es év, mikor 4000 mérő fagyott el, hát röpke a 2 hét alatt, és ugye fogyasztóink sem a 2 hét alatt vették észre, hanem mikor jöttek az olvadások, és megtörténtek a leolvasások az ingatlanoknál, vették észre, hogy hát valami tragédia történt, mert elfagytak ezek a szigeteletlen aknában lévő mérők. Tehát nincsen sajnos bevett módszer arra, hogy hogyan is kell a mérőket szigetelni. Én azt mondanám, hogy mindenki szigetelje a lehető legjobb gondossággal, és ellenőrizze rendszeresen. Miért is fagynak el ezek a vízórák? Itt hozott nekünk egy olyan keresztmetszetet, ami be tudja ezt mutatni. Igen, hoztam 2 mérőt, hoztam egy metszetet, amin a tipikus bekötési mérőórák látszanak. Ezen azt próbálom szemléltetni, vagy ezen talán látszik a felhasználóinknak is, hogy a mérő teljes szerkezete vízben áll. Tehát, hogyha nem engedjük le a mérőóra előtti vagy utáni fagytalanító csapon a mérőben lévő vizet, akkor az megreked benne, és ezt a vastag óra üveglapot, amiből hoztam egyébként egy darabot, tehát körülbelül azért 1 cm vastag üveglapról beszélünk, és ezt könnyedén a fagy ketté roppantja, vagyis hát hálósra töri, akkor ezen a törött üveglapon keresztül hát teljes szelvényen keresztül tud áramolni a víz, miután kiengedett, és ez óránként, mint említettem, több 100 000 liter víz is lehet. Itt nem akartam számokat nagyon említeni, de ez a 2017-es évben a nyári átlagfogyasztásnak a másfélszeresét tápláltuk be a hálózatokba, és akkor szembesültünk mi is, tehát miután a fagy elmúlt, a fagyok elteltek, és az órákban kiengedett ez az előbb szemléltetett jégdugó, akkor ugrásszerűen megnőtt a vízfelhasználás a településeken, és hát mi is a kollégáinkat megkértünk arra, hogy a lakatlan ingatlanokat keressék föl, kutassák föl, és hogyha látnak túlcsákat, akkor azt jelezzék, és én itt hívnám fel a fogyasztók figyelmét arra is, hogy nem csak a saját mérőiket kell figyelni, vagy ne csak azt figyeljék, hanem ha van lakatlan ingatlan a szomszédságukban, akkor én úgy gondolom, hogy arra is fordítsanak kellő figyelmet, mert hogyha ott történik valamilyen hiba, vízelfolyás, az nem csak az ingatlan tulajdonosnak okozhat kárt, hanem az ő ingatlanában is okozhat kárt, ugye, hogy ha ott tényleg ez a
víz elfolyik, felnedvesedhet akár az épület fala, épület süllyedések, roskadások történhetnek, akár ne történjen. És akkor, ahogy említette, teljesen biztos módszer nincs, de mindenki próbálja megtenni a lehető legtöbbet, és ellenőrizze az órákat. Feltételezem, nyilván a fagyosabb időszakban többször érdemes ránézni, vagy a fagyot követően érdemes ránézni. Én úgy gondolom, hogy a mérőket bármennyire is egy eldugott helyen vannak a föld alatt, és ahogy a műsor elején is említettem, a fogyasztóinknak a feladata a mérőknek az állag megóvása. Én úgy gondolom, hogy nem csak a fagyok okozhatnak, ami most egyébként egy aktuális téma, amiért jöttem is a műsorba, a fagyok elkerülése miatt kell ellenőrizni a mérőket, hanem ugye történhet egy hálózat előregedéséből is egy hibahely, tehát egy korrózióból, egy kötésnek a szétcsúszásából, amit hát nem biztos, hogy észrevesz egy fogyasztó, mert a föld alatt lévő vezetékeken úgy el tud szivárogni a víz, hogy annak nincsen nyoma, és ezért szoktuk mindig említeni, hogy havonta legalább egyszer nézze meg a fogyasztóját a mérő, és a mérőn lévő szárnykerekek vagy kisebb mutatók mozgása alapján meg lehet állapítani, hogy akár szivárgás, csöpögés van az ingatlanon vagy nem, és akkor így elkerülhetőek a későbbi bosszúságok. Mert ugye, hogyha megtörténik a baj, és a fogyasztó nem gondoskodott a mérő fagy védelméről, és elfagyott a mérő, akkor annak az összes kárát a fogyasztónak, felhasználónak kell megtérítenie. És hogyha észreveszi, hogy valami történt, akármennyire próbált rávigyázni, kinek hova jelentheti be, és körülbelül mennyi időn belül tudnak kimenni? Nyilván feltételezem, ez attól is függ, hogy éppen milyen időszak van. Igen, tehát én azt mondom, hogy a vízmérő a számlán minden fontosabb információ, telefonszám megtalálható. Azon a hiba bejelentő számon, hogyha a felhasználó jelzi a problémát, akkor a kollégák a lehető leggyorsabban kimennek, felveszik a jegyzőkönyvet, kicserélik a fagyott mérőt, hogyha már a fogyasztó jelzi, hogy elfagyás történt, mert ne a fogyasztó próbálja a mérőjét kiolvasztani, mert annak a mérőnek sajnos már, hát hogy is mondjam, szerkezeti károsodása lett, tehát az már menthetetlen, azt már cserélni kell, és a kollégáink kimennek, kicserélik a mérőt, jegyzőkönyvet vesznek fel, kapcsolási lapot, amit alá kell írni a fogyasztónak, tájékoztatják, hogy ez körülbelül mennyibe kerül, egy mérőóra csere 15.600 forint körül van, plusz, hogyha még egyéb szerelvényeket kell cserélni, akkor az árjegyzékünk alapján ez kiszámlázásra kerül, és utólag kell ezeket a tételeket kifizetni csekken, átutalással vagy, tehát a helyszínen nem kell fizetni ezekért a szolgáltatásokért. Nagyon szépen köszönöm. Én is köszönöm szépen a lehetőséget. Ez volt az aktuális, holnap ugyanebben az időpontban jelentkezünk magazinunkkal. Köszönjük figyelmüket, viszontlátásra!